Hát akkor egy nagyon szép jó reggelt kívánok mindenkinek. Ez a E13-as konferencia eredményes élet találkozója, és egy egész különleges vendég előadónk van. Viszont mielőtt bemutatnám, csak egy gyors reklám, a következői már harmadik Vissza a valósághoz konferencia március 23-án kerül megrendezésre, és szeretettel várunk mindannyiótokat vidékről, Budapestről. Ez a konferencia szól nekünk, hívő embereknek, de sokkal inkább szól kereső embereknek, olyanoknak, akik most barátkoznak a kereszténységgel, vagy egyáltalán csak útkeresők. 23-án 10 óra 30-as kezdettel itt a nagyteremben lesz megrendezve, és a címe az eltorzult képmás. És azt gondolom, hogy nagyon nagy következetességgel fogunk igyekezni lerombolni, segíteni átlépni azokat a korlátokat, amik az ember szívében ott vannak a megtéréssel szemben. Úgyhogy március 23-a 10 óra 30 Vissza a valósághoz konferencia, és akkor a mostani találkozóhoz egy olyan úriembert mutathatok be nektek, aki nem csak hogy a pénzügyi életben, az üzleti életben ért el komoly sikereket, tudtommal már nyugdíjas, úgy értem, vállalkozói szinten, ha jól tudom, de ezt talán inkább mondja elő. A lényeg, hogy valaki, aki járja a világot, helyi gyülekezetre utazik, és mindenhol szolgál, segít azzal a bölcsességgel, tudással, amilyen van. Itt Magyarországon is volt sokszor, és azt hiszem mindannyian sokat köszönhetünk neki. Úgyhogy fogadjátok nagyon sok szeretettel Pastor Drubilicseket. Some of them are just curious. I can address them. Okay. So it's a great honor to be here. Nagy megtiszteltetés itt lenni. To speak to you as, business people or people aspiring to be. Olyan embereknek beszélni, akik vállalkozók, üzletemberek, vagy olyanok, akik szívesen lennének, tervezik, hogy azzá legyenek. I am a missionary and I am a senior pastor. Tudjátok, én misszionárius vagyok és lelkipásztor. But also a businessman. De ugyanakkor üzletember is. For 35 years now I've been doing most már 35 éve vállalkozom. Quite blessed beyond measure. Quite blessed beyond measure. Igen, áldottan, mértéktelenül áldott az életem. Do we do things like net worth in Hungary? Csinálunk olyasmit Magyarországon, mint net worth. Do we do that? You calculate that? Yeah, okay. I'm asking questions just so I know. Teszek fel kérdéseket, hogy értsem. What would a man aspire to, like in Hungary, if he wanted to build his wealth? Mi inspirálna valakit Magyarországon, hogyha egy vagyont akarna építeni? Would $1 million forints be good? 1 millió forint az már I'm asking a question. I don't know. Weekly. Naponta. Weekly? $1 million forints? Yeah. Okay. And now how much money is that US? Mennyi pénz az amerikai? Is that 5,000? It's $5,000. Okay. All right. Good. All right. So let's turn to 1 Timothy chapter 6. Lapozzunk 1 Timóteus 6. fejezetéhez. I don't think I've ever told anyone this. Nem hiszem, hogy valakinek mondtam volna I don't ezt even már. know if I want to tell you. És abban sem vagyok biztos, hogy nektek el akarom mondani. Because when we get rich, we really don't want to tell people anymore. Mert amikor meggazdagszunk, akkor már nem akarjuk elmondani az embereknek. We like to tell people about becoming rich. Szeretünk arról beszélni az embereknek, hogyan lehetnek gazdagok. Like we are working
to get rich. Dolgozunk rajta, hogy meggazdagodjunk. But then like when we are rich, De amikor már gazdagok vagyunk, we are almost embarrassed that we make so much money. majd, hogy nem szégyeljük magunkat, hogy ennyit pénzt keresünk. Net worth for me now. Oké, az előző szó nem a network volt, hanem a net worth, az a nettó értéke valaminek. 1.5 billion forints. Az én nettó értékem most 1,5 milliárd forint. That's a lot of money, isn't it? Az egy csomó pénz. And I don't even know how it happened. És fogalmam sincs, hogy történt. Hát persze tudom. We start, my wife and I, with a feleségem és én nullával, a zéróval kezdtük. Worked hard many years. Keményen dolgoztunk éveken keresztül. But let's read this verse. De olvassuk el ezt a verset. 1 Timothy. 1 Timotheus. These are like foundation stones for us. Ezek alapkövek a számunkra. Verse 9 of 1 Timothy 6. 6. fejezet. It says, those that would be rich. Azt mondja, hogy akik pedig meg akarnak gazdagodni. Well, everybody wants to be rich. És hát igazából mindenki gazdag szeretne lenni. Right? Yeah, of course. Hát persze. It's part of life. Ez része az életnek. But he gives us some instruction. De ad a Biblia néhány mutatást nekünk. Those that would be rich fall into temptations and snare and many foolish and hurtful lust. Akik pedig meg akarnak gazdagodni kísértésben, meg csapdában, sok esztelen és káros kívánságba esnek. Does it have to be that way? Így kell lennie? No, it does not have to be that way. Nem kell, hogy így legyen. Is it that way? Így van. Oh yeah. Igen. Why is it that way? És miért van így? Because the Bible says it will be. Hát mert a Biblia mondja, hogy így lesz. But there's a great tendency De van egy nagy that when we pursue wealth, tendencia abban, hogy amikor igyekszünk meggazdagodni. how many were here to hear Pastor Shibeli's message the other morning about turning? Hányan hallottátok Pastor Shibeli üzenetét az elfordulásról, az eltérülésről? This is the great danger for us. Ez a nagy veszély. But when he says would be rich, when he says that, men that would be rich, azok az emberek, akik gazdagok. the big problem is turning from a call from God to be rich. A nagy probléma az, hogy sokszor elfordulnak Isten elhívásától azért, hogy elérjék a gazdagságot. I believe God desires for His children to prosper. Én hiszem, hogy Isten azt kívánja a gyermekei számára, hogy bővölködjenek. Right? Igaz? But there are a lot of tests. De sok teszt van az úton. Because money has a lot of power. Mert hogy a pénznek igen nagy hatalma van. Yes, it has a lot of power. We're able to do many things with Nagy money. hatalma van, és sok mindent meg lehet tenni pénzzel. Right? And maybe we think of the new car. És most például gondolunk, hogy új kocsi. What do we think of in Hungary when we think of having money? Magyarországon mire gondolunk, hogyha arra gondolunk, hogy van pénz? A house, egy ház, another house, még egy ház, we have boats here, hajó. I don't know. Mit tudom én? Yes, these things. Ezek azok a dolgok. Is it okay to have those things? Yeah, of course. Jó dolog ilyen dolgokkal bírni. It's okay to have those things. És rendben is van, hogy bírjunk ilyen értékekkel. We have 7 boats. 7 hajónk van. We have 10 cars. 10 kocsink. We have a bus, Van like egy buszunk. charter bus for my family. Úgy értem a családnak. 5 houses. 5 ház. 27 warehouses that we rent out. 27 raktár, ha jól értem, amit futtatunk. I mean, I don't say it to like boast. Ezt most nem azért mondom, hogy dicsekedjek. But we believe it's at the hand of God. De hisszük, hogy ez Isten keze által történik. And I spent many years trying to get things. Sok évet töltöttem azzal, hogy megpróbálják megszerezni dolgokat. But we forget sometimes that really what we're grabbing a hold of is God. De sokszor elfelejtjük, hogy amit igazán meg kell ragadni, az Isten. Like when it says we'll fall into many hurtful lust. Amikor azt mondjuk, hogy sok káros kívánságba esünk.
Like we will just speak to you like men and women of God, business men and women, and you are, of course. Hadd beszéljünk egymással úgy, mint üzletemberek, üzletasszonyok, mint Isten üzletemberei és üzletasszonyai, és azok is vagyunk, persze. With great gifts from God comes great accountability to God. Nagy ajándékokkal Istentől és nagy felelősséggel, elszámoltathatósággal Isten előtt. You know, as God would prosper your hand in business. Ahogy Isten megáldja a kezeteket az üzletben, there is great responsibility. Nagy felelősség is jár vele. Not responsibility to the money, with the money. Nem felelősség a pénzzel vagy a pénzért, but responsibility to like a call of God on your life. Hanem felelősség az Istentől kapott elhívásunkért az életünkben. Because you may want to be rich. Mert lehet, hogy gazdag szeretnél lenni. But does God want you to be rich? De vajon Isten akarja hogy gazdag legyen? Is richness my ultimate goal? Vajon a gazdagság a végső célod? I am in very trouble if it is. És elég nagy bajban vagyok, hogy akkor bajban vagyok. This is where he talks about the snares, temptations, and foolish and hurtful lust. És ez az, ahol arról beszél, hogy kísértésbe, meg csapdába, és sok esztelen és káros kívánságba. It's easy to do. If I take my goal and what I want to gain in life, ha a célomat és azt, amiért az életben dolgozom, and I put it just a little above God, egy kicsit Isten fölé helyezem, I am in big trouble. Akkor nagy bajban vagyok. Many things will come out. Sok minden fog ellenem jönni. But we have a privilege that we can do it different. De megvan az a kívánságunk, hogy ezt másképp csináljuk. That we could, like I think, being very rich under God. Azt gondolom, hogy Isten alatt, Isten rendjében nagyon gazdagnak lenni is much better than being rich over God. Sokkal jobb, mint gazdagnak lenni Isten felett. So what am I saying? Mit akarok mondani? I have a commitment, like, maybe I'm raising a family, God's given me the ability to think, God's given me the ability to earn some money. Van egy elkötelezettségem, és így gondolkozom, Isten adott nekem képességet, hogy gondolkozzak, Isten adott képességet, hogy pénzt teremtsek. But then God's given me a great call to the body of Christ. De ugyanakkor Isten adott egy komoly elhívást a gyülekezet felé. If I want to really be successful in making money, ha igazán sikeres akarok lenni abban, hogy pénzt csináljak, I want to be at least, if not more diligent, to my service to God. Legalább annyira, vagy talán még inkább hűségesnek kell lennem az Isten felé való szolgálatomban. Because God actually holds it in His hand. Mert valójában Isten tartja a kezében. Yes. You can work very hard and make nothing. Dolgozhatsz nagyon keményen, úgyhogy nem keresel egy fillért sem. As you very well know. Mint ahogy azt talán tudjátok is. As we all very well know. Ezt azt hiszem mind jól we can work hard and end up with zero. How many times you've done that? Hányszor csináltuk azt, hogy rengeteget dolgoztunk és zéró eredménnyel zártunk. Many times. Hányszor, rengeteg. But I can decide in my heart. De eldöntöttem a szívemben. I will give God the first place. Hogy Isten teszem az első helyre. What does that mean? Mit jelent ez? It may seem a little tough. It may seem like something you can't even do. Ez kicsit ilyen nehéznek tűnhet, valami olyasminek, amit lehet, hogy meg se tudsz tenni. We would say if you just want to be rich, ha csak mondjuk azt, hogyha csak egyszerűen gazdag szeretnél lenni, just leave the church and go for it. Akkor hagyd el a gyülekezetet és hajrá, szerezd meg. You might do better just out in the world. Lehet, hogy jobban jársz, ha csak egyszerűen kimész a világba. If that's your only goal. Ha ez az egyetlen cél. But if you want to be rich in the kingdom of God, de ha Isten országában szeretnél gazdag lenni, it's got to be in God's hand. Akkor ennek Isten kezében kell lennie. What did God say? If you can't be faithful with money, how can I give you true riches? Mit mond Isten? Azt mondja, hogy ha nem tudsz hűséges lenni a pénzzel, akkor hogyan adhatnék neked igazi gazdagságot? Oftentimes we are earning, raising money, making money. Sokszor előfordul, hogy pénzt keresünk, pénzt teremtünk elő. And we have the thought that when I make this money, és megvan az a gondolat bennünk, hogy ha megszerzem ezt a pénzt, I will help the pastor, akkor segíteni fogok a pásztornak, I will help the church, segíteni fogok a gyülekezetnek. Man, that is a wonderful thought. És ez egy gyönyörű gondolat. But does it ever actually happen? De a kérdés az, hogy ténylegesen valaha megtörténik-e. God, I don't know who would have ever prayed this prayer. Nem tudom, hogy ki imádkozott már ilyen imát. God, if you'll do this for me, Uram, ha ezt megteszed nekem, I will. Akkor én fogok. Do this for the church. Megteszem I ezt, will do that. megteszem azt.
You know you won't. És persze, hogy nem fogod. Boy, that's not a good message. Ez nem egy jó It's üzenet. just reality. Ez csak valós, ez csak a valóság. I will do in the future what I am doing now. Azt fogom tenni a jövőben, amit most is teszek. If I am faithful with a little, Ha most hűtlen vagyok, hűséges vagyok a kevéssel, then I will be faithful. akkor hűséges leszek a sokkal is. So we have it's actually a very high call Valójában egy to nagyon, be one of the people in the body of Christ. nagyon magas elhívás Actually earn some money. olyan embernek lenni a gyülekezetben, aki keres némi pénzt. Not that many, Nem olyan nagyon sokat. you know. So it's a high call. Ez egy magas It elhívás. requires a high level of discernment. Magas szintű felismerésre van szükség. You know, because as you gain wealth, Mert ahogy many people are coming after it. vagyont szerzel, sokan úgymond rátapadnak, ez a jó szó. Inside the church as well as A outside. gyülekezeten belül épp úgy, mint kívül. And we need to hear from God on what to do with it. És hallanunk kell Istentől, hogy mit akarunk tenni ezzel. But let's think of base level commitment. De csak gondolkozzunk alapszintű elkötelezettségeken. We want to be in church. A gyülekezetben szeretnénk lenni. I should never allow my business to take me out of services. Soha nem lenne szabad megengednem az üzletemnek, hogy kivegyen az Isten tiszteletekről. It is the first danger sign I see in every businessman and businesswoman. Ez az első figyelmeztető jel, amit üzletemberek vagy üzletasszonyok életében látok. Because God has blessed them so much in business. Mert Isten annyira megáldotta őket a vállalkozásukban, They can't come on Wednesday night because they have to make some money. hogy már nem tudnak eljönni szerda este, mert pénzt kell keresni. It's dangerous. Veszélyes. And maybe it has happened to you. És lehet, hogy ez Maybe megtörténik it has velem happened is. to you right now. Lehet, hogy pont most történik velem. Pastor Shabeli's message. You know what that is? That's just the first click. Ez Pásztor Sibeli üzenet, ez az első kattanás, az you're első off the mark. elfoglalás. Már You're off the mark. nem vagy a Because if you're célon. going to do it God's way, Mert ha Isten módján csinálnád, it's got to be done God's way. akkor Isten módján kell That csinálni. means God gets first place. Akkor Isten kapja az első helyet. But Pastor, I will make more money if I can on Wednesday night do this business meeting. De hát sokkal több pénzt keresetek, pásztor, hogyha szerdán este meg tudom csinálni ezt az üzletember találkozót. Oh no, you won't. Amennyit csak akarsz. God will make sure it is removed from you. De Isten, tehát szinte biztos, hogy Isten el fogja venni tőled. So a high call to be in the fellowship. Magas elhívás arra, hogy a közösségben légy. Don't get too busy for God. Ne légy Don't get too busy for God to be first. Ne válj túl elkötelezetté, vagy túl elfoglaltál, hogy Isten kerüljön az első helyre. It is key in our lives. Ez kulcs az életünkben. Then, what am I doing now with the money I am earning? A második, hogy mit csinálok most azzal a pénzzel, amit keresek. I am tithing. Fizetek-e tizedet? This is not a tithing message, it's a principle. Ez most nem egy üzenet a tizedről, hanem ez csak I don't know whether you tithe or not. And fogalmam sincs, hogy fizetsz a tizedet, vagy sem, ez közted és Isten között van. But if you don't, you ain't going nowhere. De hogyha nem, sehol nem fogsz jutni. It's just not going to happen. Nem fog megtörténni. Businessmen need to tithe. Egy üzletembernek tizedet. And you know, that's between you and God. Ez közted és Isten között van, de You're going nowhere if you don't. De sehol nem jutsz, hogyha nem. Now, I'm going to embarrass you for a moment. Egy pillanatra meg foglak szégyeníteni. Because I came here and God gave me some money to give away. Mikor jöttem, Isten adott nekem némi pénzt, amit odaadhatok. This is being recorded. Yeah. Can we stop it for a moment? Meg tudjuk állítani egy pillanatra a felvételt? I don't want this to be recorded. Mert ez nem publikus. Because we have a call, I think, in our business. Mert hogy van egy elhívásunk az üzletünkben. Again, it is a principle. És ez megint egy elv. I will
tithe, I will work hard, tizedet fizetek, keményen dolgozom, and I will also be a giver. és ugyanakkor adakozó leszek. Giving is important. Adni fontos. Number one, because when we give, Az első pont, amikor adunk, it takes away the power that money would have over us. elveszi azt a hatalmat, ami a pénznek meg lehetne felettünk. Because you know money can have a power. Ezt ugye érted, hogy a pénznek van egy hatalma felette, nagy hatalma. How do I keep the money from having power? Hogyan tartom vissza a pénzt attól, hogy hatalma legyen felettem? We give it away. Úgyhogy odaadom. No, where do we give it? Kinek és hova adjam? That is between you and the Lord. Ez közted és Isten I'm között. not talking about your tithe. Nem a tizededről beszélek. I had several corporations. Nekem volt több cégem, több vállalkozás. We would always have at least one pastor on our payroll. Mindig volt legalább egy lelkipásztor a fizetési listánkon. Or we would pick up one missionary and support them well. Vagy kiválasztottunk egy misszionáriust és jól tartottuk. Támogattuk. It's important. Ez fontos. You know, well, what about me? I think God will take care of you. We say, what about me? I believe God will take care of you. És sokszor azt kérdezzük, hogy jó, rendben, de mi lesz velem? És én azt hiszem, hogy Isten majd gondoskodni fog róla. And God is in control of our riches. És Isten He is uralja, ő az, akinek a kezében van a gazdagság. He is the one that will prosper us. Ő az, aki jövedelmezővé, bőségben élővé tesz minket. Maybe you give pastor money, no one knows it. Lehet, hogy úgy adsz pénzt, akár a lelkipásztorodnak, hogy senki sem tud róla. That's okay. És ez így rendben van. You support a missionary, no one knows it. Támogatsz egy misszionáriust úgy, hogy senki sem tud róla. Very good. Nagyon jó. At what point do I give or not give to the missionaries and pastors? Oké, melyik az a pont? Milyen ponton dől el, hogy adok vagy nem adok egy misszionáriusnak vagy lelkipásztornak? They're the first thing we do. Az első dolog, amit teszünk, They're the last thing we stop doing. és ez az utolsó dolog, amit abba hagyunk tenni. Don't be someone who gives in the prosperous day and not in the lean day. Ne légy valaki, aki ad a bőség napjaiban, és a szűkölködés napjaiban pedig nem. I asked Pastor Schaller for some counsel about 5 years ago. Kérdeztem Pastor Schaller, tanácsot kértem tőle úgy 5 évvel ezelőtt. And you know, it's financial counsel. Pénzügyi tanácsot. And I asked him, at what point do we quit giving and doing? Melyik az a pont, ezt kérdeztem tőle, ahol abba hagyjuk az adakozást és a cselekvést. And I'm not talking about tithing, I'm talking about giving, going in the mission field and, you know, doing a lot. What point do we Tehát most stop? nem a tizedről beszélek, hanem az adakozásról, arról, hogy elmegyek a missziós mezőre, hogy teszek egy csomó dolgot. You know, we have not had such a good economy in the U.S. the last 5 years. Az elmúlt 5 év az Amerikai Egyesült Államokban nem volt túl jó. You know, Tehát csak probably just like you. valószínűleg úgy, mint nálad. He says it to me, this statement. És a következőt mondta nekem. Well, if everything was sold off right now, you know, like your house, everything that you own, would you have more or less? Ha most mindent eladnál, ha mindened, amit van, a házad, a kocsit, ha mindent eladnál, többet lenne, vagy kevesebb? You know, and I said, well, I would have more. Akkor azt mondom, hogy többet And he lenne. says, then you're okay. Akkor rendben vagy. Not what I wanted to hear. Nem ezt akartam hallani. Wasn't the answer I wanted, Ez nem az a válasz volt, amit hallani but akartam. it was a very good answer from my heart. De a szívem számára ez egy nagyon jó válasz. Because the answer was that we just do what we do. Mert a válasz az volt, hogy csak tegyük, amit teszünk. Even if for a season we are losing ground financially. Még hogyha egy időszakra úgy tűnik, hogy talajt veszítünk anyagilag. You know, we don't stop sowing in the kingdom of God. Nem hagyjuk abba, hogy Isten országába vessünk. We give it a high priority. Egy nagyon magas prioritást adunk You ennek. know, okay. So, you know, I'm a pastor. I'm not trying to have you give money to the church. That's not my point. Oké, én egy lelki pásztor vagyok, nem próbálok meg titeket rávenni arra, hogy pénzt adjatok a gyülekezetbe, nem ez a lényeg. It probably sounds like it. Valószínűleg úgy hangzik.
But I am a self-supported pastor. I do not draw salary from the church. De én magam, saját magamat tartom el, én nem kapok fizetést. I personally don't even take gifts from people. És nem is fogadok el ajándékot senkitől. I am self-sufficient in that area. Én pénzügyileg teljesen önfenntartó vagyok. But now, like, so I was saved at 24, 44, 54. I am 57, so most 57 éves. 33 years. 33 éves. Businessman before I was saved too. Vagyok üzletember. And over all of these years, És 33 years, és ezeken az éveken át I watched these principles be the ones that really made the difference. figyeltem, és azt láttam, hogy ezek azok az elvek, amelyek az igazi különbséget teszik. I don't care if it's 1,000 forints Nem a érdekel, week hogy you give to somebody. Hogy ez 1000 forint, amit adsz valakinek. The point is like hearing from God. Hanem a lényeg az, hogy halld a szívedtől, és légy hűséges abban, hogy And you can say, well, that wouldn't be much of a trial. It could be. És lehet, hogy ez egy kihívás lesz, egy próba. And because it is a big principle, sowing and reaping. Mert ez egy nagyon fontos alapelv, vetni és aratni. Now, we don't give to get. Nem azért adunk, hogy kapjunk. So I'm not talking prosperity message. Ez nem egy bővölködés üzenet. You know, we don't do this stupid thinking. Nem, if I give 1,000 forints, I'll get back 10,000. Nem gondolkozunk egy ilyen ostoba módon, hogy ha adok 1000 forintot, akkor visszakapok 10,000-et. I believe God does that. Hiszem, hogy Isten ezt megteszi. But that's not my motivation. De nem ez a motiváció. Are you with me? It's wrong motivation. Ez egy rossz motiváció. But I will do that. Hanem csak úgy megteszem. You know, and you be firm in what God will have you. És hűséges leszek abban, amit Isten rám visz, hogy megtegyek. God is very wise to speak to you. The most money I've ever made, I never worked for. Isten nagyon bölcs abban, hogy szóljon hozzá. Például a legtöbb pénz, amit valaha megkerestem, azért sose dolgoztam. You know, we are business people. We're pretty self-willed, aren't we? Mi üzletemberek elég ilyen tudatosak vagyunk. We can just go do stuff. És csak egyszerűen elmegyünk és megteszünk. We can work hard. Dolgozunk keményen. And I had one spell. I am a younger businessman at the time. És egyszer egy fiatalabb üzletember. And we'd be in one city working. Dolgoztunk egy városban. We're going to take another city. És azt mondjuk, hogy megszállunk, elfoglalunk egy másik városba. Go to that city and just work a városba és dolgoztunk. And sometimes, you know, nothing would happen. És sokszor csak úgy nem történik semmi. And this is where I was in one city and I'm working in another one. És itt voltam az egyik városban, dolgoztam egy And then másikban. we are crying before the Lord. És ott egy kicsit sírdogáltunk Isten előtt. You know, God, I am doing this. Uram, ezt csinálom. Nothing is happening. Semmi nem történik. Does this happen? Történt ez már veletek? And I got my head on the desk and I'm whining to God. Az asztalra hajtottam a fejemet és sírdogáltam Isten előtt. And like why I'm whining, the phone rings, you És know. miközben sírdogálok, megcsörön a telefon. I pick up the phone and it was a big customer. És egy nagy ügyfél volt. The biggest one I ever had when I was in business. Valószínűleg a legnagyobb, akivel valaha üzleteltem. And on the phone they gave me the business. És ott a telefonon megkaptam az üzletet. And I hung up the phone. Letettem a And this is telefonon. why I am whining. És ezért is sírdogáltam. And God just speaks to my heart És Isten szól very hozzám clearly. a szívemben nagyon tisztán. És ezt mondja. Now that's what I can do. Na erre vagyok én képes. What can you do? És te mire? I can wear myself out. Azt én ki tudom fárasztani magam. I can get frustrated. És frusztrált lehet. I can work hard and end up with nothing is what I can do. Dolgozhatok keményen, és a végén nem jutok semmire. But God says, you see what I can do. De Isten azt mondja, figyelj csak, én And nem I vagyok said, képes. oh my God, yes. És én meg csak azt mondtam, ó, And that was like in my life a big turning point. és ez az én életemben egy nagy fordulópont volt. And I began to say, okay God, what do you want? És elkezdtem így gondolkozni, rendben Isten, And then became like a real te call. mit szeretnél? És az egész dolog egy igazi elhívás. And work hard, absolutely. Keményen dolgozom? Persze. But God first. De Isten van az első helyen. God first in personal life. Ő van az első helyen a személyes életemben. And you know, we don't I don't know how many are married. We don't sacrifice our families for business. És nem tudom, hogy gondolkoztok, de mi nem áldozzuk föl a családokat. God gave you your family. Isten adta a családodat, And you give them attention. és te szentelj nekik figyelmet, For ők is in prioritás. my life, És az életemben,
God's first. Isten van az első helyen, persze. Then is my family. És aztán a családom. Then is my ministry. És utána a And szolgálatom. work is like way down there. És a munka, But we work very hard. és a munka messze ezután jön, csak de persze keményen dolgozunk. But unless we fall into this area of temptations and snares, it's got to really have a low place. De azért, hogy nehogy ebbe essünk a kívánságokba és kísértésekbe, amelyek károsak, I'm talking about our hearts. az üzletünknek egy nagyon alacsony You know prioritás where kell things kapnia. are in your A heart. szívünkről beszélünk. Tudjátok, hogy hogyan rangsorolódnak dolgok a szívünkben? This is the real issue. Ez a valódi kérdés. I remember Pastor Sibel last night sharing from Psalm 2. Emlékszem, ahogy Pastor Sibeli a második Zsoltárból tanított tegnap Why este. does the heathen rage? Why does he set his hand against God's anointed? Miért bővölködik a pogány, miért nyújtja ki a He that kezét sits Isten on the felkentével throne szemben? will laugh. És, God just laughs. és Isten csak nevet. You know, we are going through trials. Szóval mi is átmegyünk But próbákon, God knows. de Isten tudja, And God cares for his és children. törődik a gyermekeivel. And the hardest thing I would ever say before the Lord. És a legnehezebb dolog, amit az Úr előtt mondtam, In the financial realm. a pénzügyi szférában, Because we have the tendency to think that more is better. mert meg vagyunk kísértve arra, hogy úgy gondolkozzunk, hogy a több az jobb. Is that when things would actually not be going good. Tehát a legnehezebb az, amikor a dolgok rosszul mennek. And I have to mutter these words. Mumble these words. És ezeket a szavakat motyogtam. And say, God, it is good that I should go through a hard financial time. Ez volt a legnehezebb, amit valaki kellett mondani, hogy Uram, valószínűleg jó, hogy keresztül megyek egy nehéz pénzügyi. Nobody wants to do that. Senki nem akar But God ezen átmenni, allows it. de Isten megengedi, hogy You megtörténjen. know why God Tudod, allows miért it? megengedi meg Isten? Because you're going to really see what you're made of when things get tough. Mert akkor látod meg igazán, hogy miből vagy, amikor a dolgok nehézzé válnak. You know, in Ecclesiastes 7, Példabeszédek. in the day of prosperity, we rejoice. A bővölködés napjain ünneplünk, örülünk. We're making a lot of money. Egy csomó We can pénzt give money keresünk, away. adhatunk pénzt, But in the day of adversity, de a nehézség a próba napján, that's when you'll consider God. Consider God. Ott látod meg igazán, ott veszed igazán számításba I Isten. think it's Ecclesiastes 7:13. 7:13 prédikátor könyve. See, in the day of adversity, that's when you're going to see what's really in your heart concerning, money. A próba idején látod meg igazából, hogy mi van a szívedben a pénzzel kapcsolatban. I'm good. Well, I was doing this, God, and you were blessing me. Ezt csináltam, Uram, és Te megáldottál engem. Right now I'm not being blessed, therefore I'm going to stop. Nem vagyok áldott, úgyhogy abba hagyom. Bad decision. Rossz döntés. God is testing you. Isten tesztelt téged. Consider the work of God, who can make straight that which he has crooked. Verse 14, Ecclesiastes 7:14. 14. vers. A jó napokon élj a jóval, a rossz napokon pedig lásd be, hogy ezt is amazt is Isten készítette. Easy for us to be joyful in the day of prosperity. Könnyű a jó napokon a jóval élni, a jó napokon örülni. I had my first good hit in 5 years right before I came here. Mielőtt idejöttem, I was so happy. az elmúlt 5 évben most volt az első jó üzletem. It is, we rented some property, good refinance with the bank. I was like, Egy nagyszerű ingatlan, egy jó refinanszírozás a banktól, minden működött. it is easy when things go good. És örültem, és amikor a dolgok jól mennek, akkor könnyű. But when things are not going, De amikor a dolgok nem mennek jól, what am I going to do? akkor mit csinálok? That's where I see what I'm made of. Akkor látszik meg, hogy miből is vagyok. Can I still give? Még mindig képes vagyok adni. Will I still support? Még mindig támogatok. Will I still be faithful? Még mindig hűséges vagyok. It is a test. Ez egy próbatétel. God tries the heart. Isten megpróbálja a szívet. That we would see. Hogy mi lássuk. That we would see ourselves. Hogy mi What we are magunkat made is. of. Hogy mi magunk lássuk magunkat, hogy miből vagyunk. Right? You make it through. Lehet, hogy átvészeled. Then God can trust you with some riches.
És oké, tehát hogyha átmentél ezen, akkor Isten rábíz, hogy nem gazdagságot. Ez egy He that is faithful with a little, az elve ez, aki hű a kevésen, you know, that is the man that will be faithful with much. ő az, aki hű lesz a sokon is. See, everyone thinks about the much. Mindenki a sokon gondolkozik. When I have much, amikor sok van nekem, I will do this. akkor majd ezt teszem, meg azt We all have teszem, it. és ezt mind But ismerjük. what am I doing with a little? De mit csinálok a kevéssel? That is the big principle. Ez a nagy kérdés, és ez az alapelv. So you calculate your little, wherever you are. Úgyhogy csak számolj azzal, amit van, Of course. az Úr előtt. And what am I going to do with my little? És mit fogok tenni azzal, amin van, azzal a kevéssel? Yes, I am tithing. Igen, tizedet fizetek. Am I giving? What am I giving? Adok. How much am I giving away? Kinek adok? Mennyit adok? You know. Am I more concerned about what I'm going to get, Vajon jobban izgat-e az, hogy mit fogok kapni, or what I am going to give away? vagy inkább az, hogy mit fogok odaadni? How much is enough? Mennyi az, ami elég? Who is really in control? Ki uralkodik igazából? Ki? We would say this in 1 Corinthians 4:7. 1 Korintus 4:7-ben What do I have that I have not received? Mim van, amit nem kaptam? So often we think, we work, I earned this. Sokszor így gondolkozunk, dolgozunk, és ezt én szereztem meg. No, it's in the hand of God. Nem, Isten kezében van. And we keep in our hearts, yes, it's in the hand of God. És a szívünkben így kell, hogy gondolkozzunk, If I've hogy got anything, Isten kezében I van. received it from the hand of God. Bármi is van, bármit is szereztem, Isten kezéből szereztem. It keeps us from being proud. Ez megkímél minket attól, hogy büszkék Because legyünk. there's always that tendency, I've done this, therefore God's given it to me. Mert itt van ez a tendencia bennünk, hogy ezt én csináltam, kiérdemeltem, Let's read de the nem Isten adta. Nézzük meg a verset. I think it's 1 Corinthians Azt hiszem 1 Korintus 4:7. What makes you to differ from another? And what hast thou that thou did not receive? And now then, if you did receive it, why do you glory as if you have not received it? Mert ki tesz téged különbé, mit van, amit nem kaptál, ha pedig kaptad, mit dicsekszel, mint hogyha nem kaptad volna. What do we have we didn't receive? Mink van, amit nem kaptunk? No. Nothing. Semmi. If God did give it to you, you wouldn't have it. Isten adta nekünk. Sometimes maybe it's hard for me to come to grips with that. It's hard for me to grasp that's how it really is. Oké, néha nehéz nekem igazán megérteni, hogy ez hogy is működik, hogyan is van ez. But that's how it really is. De valójában így van. You've received it. Te kaptad, God's prospering your hand. és Isten teszi bővölködővé a kezed. Maybe you work 18 hours a day to do it. Lehet, hogy 18 órát dolgozol egy nap, hogy megtörténjen. I did for many years. Évekig ezt csináltam. And still God prospered the hand. De továbbra is Isten tette jövedelmezővé a It is kezemet. healthy thinking for us. Ez az egészséges gondolkodás a számunkra. Because pride comes in easy with money. Mert a pénzzel együtt nagyon könnyen jön a büszkeség. Hurtful lust. Káros kívánság. People become jealous of you. Emberek irigyé válnak. But you can have like something in you that's very, very stable. De lehet benned valami, ami nagyon-nagyon stabil. God has given it to me. Isten nekem adta, And I'm giving it away. és én odaadom. And the extra is plenty. És ami marad a bőséget elég. And He makes it to be, yes? És ő teszi meg, hogy ez így történjen. You know, nothing wrong with having a nice car, a nice home. Nincs semmi baj azzal, hogy szép kocsid van, szép otthonod. We were all about these things. Ez teljesen rendben van. But we're really about giving. De nagyon komolyan vesszük az adakozást is. Sometimes maybe it's easy for me to give my money. És néha lehet, hogy könnyű odaadni a pénzemet. But can I give my time? De vajon oda tudom-e adni az időmet?
You want? I mean, it's good to like put yourself in a place of humility. Nagyon jó az alázat helyét keresni. You know. Yeah, so you're very successful. Szóval nagyon sikeres vagy. Come to church and clean the bathrooms. Akkor gyere el a gyülekezetbe és takaríts ki a WC-t. What? Még? But you'd be amazed what that'll do in your heart. De elálmodnál, hogy mit tesz ez a You will learn something. Tanulnál. Make a friend of those that are low degree. Legyél a barátja azoknak, akiket esetleg könnyen lenéznél. It's in Romans 12. Róma 12-ben. It means, you'd be amazed what you can learn from people that have nothing to offer you. Ámulatos, hogy mit tanulhatsz olyan emberektől, akiktől nem kaphatsz Sometimes we semmit. get in business, we become calculators of everything. Az üzletben néha olyanokká válunk, akik mindennel számolgatnak, mindent méricskélnek. It is very sad, but we do it. Nagyon szomorú, de megtesszük. Can this person make me any money? Vajon ezen az emberen keresztül kereshetek valami pénzt? It's just in us, Csak egyszer ott van bennünk. And we really, by the grace of God, we combat that. És Isten kegyelme által ezt visszaszorítjuk ettől. We don't want to be those who just mind high things. Nem akarunk olyanok lenni, akik csak magas dolgokon gondolkoznak. It's Romans 12. Róma 12-ben, verse 16. 16. vers. Be the same mind one towards another. It's important. Azt mondja, egymással egyetértésben legyetek. Don't mind high things. Don't. Ne legyetek nagyra törők. There's a danger as we prosper. Van egy veszély a bőrökön. And it's a lie from the devil. És ez egy hazugság az ördögtől. We think we become important. Úgy érezzük, hogy fontosakká And válunk. maybe God is using you a lot and you És are important. igen, és lehet, hogy Isten használ téged, és Don't be a fontos man vagy. that begins to mind high things. De ne válj olyan emberré, aki követelni Don't kezdi ever a look down nagy your dolgokat. nose. You have that term at other people. Ne kezdj el úgy nézni az emberekre, tehát ne kezdj el lenézni az emberekre, ne hord magasan az orrodat. Just because God has given you a talent and a gift, never allow it to become your identity. Csak azért, mert Isten adott neked egy tehetséget és egy ajándékot, ne engedd meg, hogy ez váljon az azonosságoddá. There is a tendency for us to calculate our self-worth based upon how much we own. Van egy tendencia bennünk arra, hogy a saját magunk értékét az alapján kalkuláljuk, hogy mennyit keresünk. Don't do it. Ne tedd. I mean, you don't have to do it. Nem kell, hogy tedd. It's actually a bondage. Ez valójában egy kötelék. But you have your self-worth and your identity in Christ. Az önértékelésed és az azonosságod Krisztusban kell, hogy legyen. And we just thank Him that He prospers. És csak hálásak vagyunk azért, hogy bővölködést adott nekünk. Let me do 2 verses and I'll. Még 2 verset. Okay. Let's do Philippians chapter 4. Filippi 4. And this is where we were talking about, like, I am a giver. És itt beszélünk az adakozásról. And Paul commends the Philippian church. És Pál utasítja a filippi gyülekezetet. Let's see, where he's thanking them that once again, where no man communicated with me. Black opportunity, not respected once. Through Christ, because of the gift back down. Verse 10. I think it's where he talks about like no one communicated with me concerning giving, but you. Well, it's in the Bible somewhere. I know I read this. Oké, arra a részre, szóval, hogy senki nem volt velem az adakozásban, kivéve titeket, és valahogy úgy kell legyen az Bibliában, már elolvastam. Ott van. Most olvasom. Sweet smell. Well, he's talking about the gift in 17. 15. Yeah, okay. There you go, verse 15, yeah. 15. vers, így van. When I left, no church communicated with me concerning giving and receiving, but you only.
He's commended them because they had a call on their lives to give to him. Azt mondja, hogy az ajándékozás és az elfogadás tekintetében egyetlen gyülekezet sem állt velem kapcsolatban, csak ti egyedül. He's saying, you know, nobody's helping me. Azt mondta valójában, hogy senki sem segít nekem. But you are. De ti igen. It's a pretty high call, guys. És ez egy igen magas elhívás, fiúk. Help the men of God. Segítsetek Isten. And you know what? And you got to pray discernment. Who to help, Lord? És persze, hogy kell legyen felismerésed. Everybody's after your money. Everybody's after your money. Mert in the church. Mindenki szeretné megkapni. Everybody's got a good story. Mindenkinek van egy jó történet. Right? But God will give you discernment. De Istennek kell adni a felismerést. I did a mission trip last month to the Philippines. Csináltam voltam egy missziós úton a Filippinen. With me was one of our missionaries from Korea. He's American, but he's in Korea. He traveled with us. És egy amerikai misszionárius, aki Koreában misszionáris velünk utazott. Build an orphanage in the Philippines. És egy áruházat készül építeni. You know, I go to the Philippines this year 4 times. És ebben az évben 4-szer voltam. He wrote his vision down, and he wrote some financial things in it too. És leírta nekem a látását, és néhány pénzügyi részletről is írt. I thought it was a mistake. És ez egy hiba volt. So everywhere we went, and every pastor we met, és mindenhol, ahova mentünk, minden pásztor, akivel találkoztunk, all of a sudden had the greatest visions for orphanages for their churches. Mindegyiknek megvolt a legnagyszerűbb látása arra, hogy áruházakat építsenek. It was so much that I would begin to laugh when people would start to tell about, oh, God wants us to have an orphanage. És nagyon vicces volt, már majdnem nevettem, amikor újra meg újra elkezdtek arról beszélni, hogy egy járvaházat akar, Isten akar egy járvaházat építeni rajta. So we probably visited about 40 pastors on the trip. És az út során kb. 40 pásztort látogattunk meg. We're getting near the end of the trip, we're traveling together. És lassan közeledünk az út végére. You know, Bob, it's amazing. I have been here 20 times. És ezt mondom, tudod, Bob, ámulatos 20-szor voltam. I've never heard anyone talk about having an orphanage till you showed up with money to build one. Oké, senkit se hallottam ez alatt az idő alatt árvaházakról beszélni, egészen addig, amíg te elő nem álltál azzal, hogy van pénz arra, hogy építsünk egyet. The idea is like we really need discernment too. Úgyhogy a gondolat csak ez, hogy nagyon komoly felismerés. Everybody has Istentől. Mert mindenkinek van egy szüksége. Maybe their needs are very legitimate. És lehet, hogy nagyon is jogos szükségek. But we really need to hear the voice of God and where to place our money. De nekünk Istentől kell hallanunk, hogy hova tegyük a pénzünket. Mert könnyű elvesztegetni. And I mean that's between you and the Lord. But like it's part of the call. És persze ez közted és Isten között van. Who do I support? What do I get into? De ez része az elhívásnak, hogy Istentől tud, hogy mire és kinek adj. Not based upon what someone says to me. Ne az alapján, hogy mit mond neked valaki. You know, but based upon what the Spirit of God says. Hanem az alapján, hogy Isten szelleme mit mond. With the gift of the money, God, give me discernment. A pénz ajándékával együtt adj nekem felismerést. I can remain to be a faithful communicator to those that are in need. Maradhatok egy hűséges kommunikáló azok felé, akik szükségben vannak. So in our personal life, when we start supporting someone, úgyhogy a személyes életünkben, hogyha elkezdünk valakit támogatni, we never stop. Sose hagyjuk abba. We've supported some guys 20 years. Unless they come off the field, we support them for a year when they come off the field. Vannak emberek, akiket 20 éve támogatunk, és nem hagyjuk abba, ha csak nem vonulnak vissza a szolgálatból, még akkor is támogatjuk. And it's not that it has to start out being a lot. És ez nem kell, hogy sok legyen, de legyek hűséges benne. Hűséges a kevésen, akkor hűséges leszek a sokon is. God will take care of your business. És Isten gondoskodni fog az üzletedről. God can line up what you need. És Isten összerakhatja, amire szükséged van. Isten megteheti. And boy, when he can find a faithful man or woman, he's out to do it. És amikor talál valakit, aki hűséges, férfit vagy asszonyt, akkor bizony Isten megteszi. And then, you know, here in James 4. És itt van Jakab 4-ben. We've probably heard this too many times. Valószínűleg túl sokszor is hallottuk ezt már. But you know, where it talks about verse 14, de 14. versben, we say we go somewhere, we buy, sell, we make some money. Azt mondjuk, hogy elmegyünk valahova, adunk, veszünk, pénzt keresünk, ez a 13. vers, így gondolkozunk. But he says, you don't know because your life is just a vapor. És azt mondja, azt sem tudjátok, hogy mit hoz a holnap.
Az életetek csak olyan, mint We ought to életetek. say, what is the Lord will? Azt kellene mondanotok, hogy ha az Úr akar. Here again, there is a call for our lives, for discernment. És megint itt van egy elhívás számunkra, hogy legyen felismerésünk. What do you will, Lord? Hogy mi a te What is the akaratod? call for me? Where do you want me to walk? Mit akarsz, hogy hova menjek? Mi az elhívásod a számomra? We know basics, you know, what to do to make money, but is that exactly what I should do in this case? Ismerjük az alapokat, tudjuk, hogyan kell pénzt keresni, de ez az pontosan, amit most akarsz, hogy tegyek. The Lord's will above our common sense. Valójában az Úr akaratának a mi józan eszünk The fölött Lord's kellene will lennie. above our business sense. Azt mondja, az Úr akarata az üzleti érzékünk felett. So even when I had 3 businesses, Még akkor is, hogyha 3 vállalkozásom van. I would do 8 international trips a year. Évente 8 nemzetközi utat teszek. Even right now, we are building a new church in Tennessee. Most Tennessee-ben egy új gyülekezetet építünk. I am the general contractor. És én csak egy általános építési And vállalkozó. when I leave, it is like a catastrophe. És hogyha ott hagyom, akkor egy katasztrófa. We learn to laugh with God És megtanultunk nevetni Istennel, and believe, you know, it's in His hand. és hinni, hogy az ő kezében van minden, és ott is van. Amen. Amen. Thank you guys. I know I spoke a long time. I liked it. Tudom, hogy sokáig beszéltem, én élveztem, remélem ti is. Ha szeretnétek, akkor tehettek fel kérdéseket. Vannak-e kérdések esetleg? I have one question. Van egy kérdésem. You mentioned the priority in the heart. First God. Megemlítetted a prioritásokat a szívünkben, hogy Isten van az első helyen, First God, then family, aztán a család, és aztán and the lowest point is a the work. szolgálat és a munka van a legvégén. But also, when you spoke, you mentioned there was time when you work 80 hours a day. So how does two things come together? És beszéltél arról is, hogy voltak olyan idők, amikor 18 órán dolgoztál naponta. Hogy jön ez a kettő össze? I would schedule my work Beosztom a munkámat, like I would have Wednesday night church, so I would not travel on a Wednesday and go all night. Tehát mivel szerdán gyülekezetben vagyok, ezért szerdán nem utazom messzire, úgyhogy egész éjjel utazom. When I was a young businessman, Amikor fiatal üzletember voltam, because Wednesday night was church night, mert hogy a and I knew if I went szerdán somewhere I wouldn't come back. If I went somewhere I wouldn't make it back for church. Tudtam, hogy ha elmegyek valahol, biztos, hogy nem érek vissza. That's what we're like. Ilyenek vagyunk. So actually I would take the Wednesday and I gave that time to the church. Úgyhogy fogtam az egész szerdát és odaadtam a gyülekezetbe. You know, because as businessmen, God gives us like great ability to know money and to think clear. Mert üzletemberként Isten ad nekünk képességet arra, hogy tisztán lássunk, hogy értsük a pénzt. I mean, as a young, I was maybe an elder when I was 29 in the first church. Az első gyülekezetemben 29 évesen már egy vén voltam. We would do all the benevolence for the church. It was a large church. És ez egy nagy gyülekezet We would volt. oversee all the mission money for the church, director for the missions, and I would do all this one day a week on Wednesday. Oké, tehát a missziók vezetője voltam, a gyülekezeti pénznek az egyik kezelője, és mindezt szerdán I csináltam. go home, I take my family to church. I eat with És them. aztán hazamentem, és elvittem a családomat But gyülekezetbe. now Thursday was a work day. És aztán csütörtök az egy munkanap volt. If I schedule 22 hours of work on Thursday, Úgyhogy ha csütörtökön 22 óra munkám I volt, may get home at 3 o'clock in the morning. akkor hajnali 3-kor értem haza. But Saturday I was with my family. De szombaton meg a családozom. You know, prioritizing like that. So if I have to work, we do have a liberty that we can choose when we work. Megvan a szabadságunk arra, hogy mikor dolgozunk, hogy kiválasztjuk, mikor dolgozunk. So I would set certain days that I had and my wife would, these would be the days that you might not see me. Tehát kiválasztottuk a feleségemmel, megterveztük, hogy melyek lesznek azokon a But I napokon, would amikor make elmegyek all és day nem Sunday látsz and never engem. do business. És vasárnap soha And nem on Wednesday I vállalkoztam, would never do és szerdán business. soha nem. And on Saturday I would be with the family. És szombaton pedig a családdal voltam. But on Monday, Tuesday, Thursday, Friday I make them. De hétfő, kedd, csütörtök, péntek dolgoztam. Balance. És egyensúly. So that's how I would balance it out. Tehát én így próbáltam. And then it's in the heart, you know, the priority in the heart. És aztán
másik a prioritások a szívben. And then, we have a high call to be men that, that we live by faith. És aztán van egy magas elhívásunk arra, hogy hitben éljünk. Even though we're gaining great security. Még akkor is, hogyha nagy biztonságot It could be gone in a minute, couldn't egy it? pillanat alatt elmehet. Right? Yeah. It could be gone in no time. Elmehet egy pillanat alatt. So we thank God for what He gives us. Úgyhogy hálásak vagyunk Istennek azért, amit ad nekünk. But we hold on to it loosely. De nem szorítjuk erősen, könnyedén fogjuk. It doesn't have a big grip. Nincs nagy fogása rajtam. Like if it goes, it goes down. Ha elmegy, Isten. I don't believe God wants it to go because we're using it the right way. Nem hiszem, hogy Isten akarja, hogy eltűnjön, mert hogy a megfelelő módon használjuk. But it's still good. De még mindig megtörténhet. Yeah. And here's another principle. És itt van még egy elv. And it really requires a disciplined mind. És ez tényleg egy fegyelmezett elmét követel. Because they asked me this at ordination when I was in 1995 in Baltimore. 95-ben, amikor felszenteltek Baltimore-ban, ezt kérdezték tőlem. Dr. Lewis on the ordination board, this was the exact question he asked me. Dr. Lewis a felszentelő bizottságban pontosan ezt kérdezte tőlem. And I told him, I said, when I'm with my family, amikor a családommal vagyok, I'm with my family. akkor a családommal vagyok. So I'm not there with them and my mind doing business. Nem ott vagyok velük, és az elmém pedig üzletel. That when I'm with my children, hanem amikor a gyerekeimmel vagyok. How many of you guys know how many children I raised? Hányan tudjátok, hogy hány gyereket nevelek? Tudja valaki? 10. 10 children. 10 gyereket. You had Christy here for 7 years, didn't you? Yeah. Igen, Kriszti volt 7 éven. Igen, sok gyerek. God, I don't know how we did that. But spend time with them. And it's not quantity of time. De nem az idő mennyisége. It's quality. Hanem minősége. You could give a son or daughter 2 minutes of quality time. Hogyha egy fiúnak vagy egy lánynak adsz 2 which is more than 5 hours watching TV together. Akkor az több mint 5 órát együtt tévézni. So we become, by the grace of God, efficient with our time. Tehát Isten kegyelméből elégségessé vált az idő. And we're able to do that. És képesek vagyunk ezt megtenni Isten kegyelméből. We need into another session. Belevágtunk a következő alkalommal, úgyhogy mennünk kell. Father, we thank you for Atyánk, the men and women of God. Köszönjük Isten férfiait és asszonyait, who you have given a very high call of being businessmen and women. Igen, magas elhívást adtál, hogy üzletemberek és üzletasszonyok legyenek. We pray you would prosper them, Lord. Imádkozunk, hogy tedd őket bővölködővé, spiritually, szellemileg, financially, anyagilag, in the call that you have upon their lives. Abban az elhívásban, ami to be very faithful before you, hogy hűségesek legyenek előtted, in the things you've called them to do. És azokban a dolgokban, amikre elhívod őket. Amen. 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 Thank you guys for coming. Thank you. And I am very approachable, so you see me around. If you have a question, please come ask me. Ha van kérdésed, akkor csak gyere oda hozzám, örömmel beszélgetek veled. Or even better, you can ask my wife. She's the one that's going to put up. És persze, ha igazán tudod, kérdezek a feleségemet. Get the real answer, ask my wife. Ha az igazi választ akarod, kérdezek a feleségemet. Thank you. Köszönöm.